Jangu és Gurigu. Vagy miért félnek a jaguárok a tűztől? Mélyen a dzsungel belsejében Jangu, a jaguár, szomorúan kóborolt a sötétben, még a saját bajuszának a végét sem látta. De barátja, Breke a béka, ismerte a titkos módját annak, hogyan lehet fényt gyújtani. Azt mondta Jangunak, keressen egy ágat, és dörzsölje egy fadarabhoz. Dörzsöld, dörzsöld, míg a tűz lángja sötétséget űz. Dörzsöld, dörzsöld, míg a tűz lángja sötétséget űz. Így Jangu tüzet csiholt, és felszöktek a lángok. A dzsungel valamennyi lakója eljött, hogy megnézze a tüzet. Eljött Szírmocska, a kígyó, Gurigu, az indián fiú, a tukánmadár, és még a hosszú orrú hangyaevő is. Jangu olyan izgatott lett, hogy elkezdett táncolni. Körbe-körbe táncolt a tűz körül, és egyre közelebb és közelebb jutott a tűzhöz. A pillangók figyelmeztették, hogy ne menjen túl közel, de Jangu rájuk se hederített, csak táncolt körös körül. Tsz, ropogott haragosan a tűz. Szegény Jangunak hirtelen tüzet fogott a bundája. Nyalogatta szaporán, hogy eloltsa. De már késő volt, megégett a bundája. Ettől kezdve a jaguároknak mindmáig fekete mintás a bundájuk. A lepkéknek viszont nagyon tetszett Jangu új bundája. A jaguár óvatosan, nehogy megégesse a bajuszát, felvett egy égő faágat és hazavitte. Nappal őrizni akarta, éjjel pedig fáklyának. Ilyen lett a bundája, igen. Éjjel pedig fáklyának használni. Ilyen lett a bundája. Bizony. Ezután Jangunál mindig égett a tűz, hogy a barlangját melegen és világosan tartsa. A jaguár most valóban a tűz urának érezte magát. Hosszú éjszakákon át ült, és bámulta a lángokat. Lett a bundája. Bizony. Egyre közelebb húzódott a tűzhöz, és egyre több színt fedezett fel a lángokban. Jangu, vigyázz, megvakulsz, ha a tűzbe bámulsz, vigyázz, kiáltotta Breke béka. Jangu megfordult, hogy Brekére nézzen. De semmit sem látott, csak a színes, körbe-körbe forgó gyűrűket. Zokogni kezdett. Barátai vigasztalására siettek, de csak a papagáj tudta, mi ilyenkor a teendő. Elrepült a varázsvíztavához, ahol vörös íbiszek őrködtek. A tűz megégette Jangu szemét, mondta. Tűz? Mi az a tűz? Kérdezték az íbiszek. A papagáj elmesélte nekik a jaguár történetét, mire az íbisz felajánlotta, hogy hoz egy kevés varázsvizet gyógyírként Jangu szemére. A Jangu csak hamar meghallotta a papagáj hangját. Nézzél fölfelé, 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 és 3 hűs csepp pottyant a bal szemébe. Látlak újra benneteket, kiáltott fel boldogan a jaguár. Leszállt az éjszaka, és Jangu felfedezte, milyen varázsos is a varázsvíz. Most már a sötétben is látott, még a faágakon alvó madarakat is látta. Látott a sötétben a tűz fénye nélkül is. Magához hívta barátját, Brekét, és azt mondta neki. Menj, keresd meg Gurigut. Mondd el neki a titkunkat, meséld el, hogyan kell tüzet csiholni. Nekem már erre nincs szükségem. Ezután Jangu sarkon fordult, és elment a sötétbe vadászni. Gurigu figyelmesen hallgatta, hogy Breke suttogta a varázsigéket.
Dörzsöld, míg a tűz lángja sötétséget űz. Így tanulta meg Gurigu a tűzcsiholás titkát. Tűzhelyén ételt főzött minden barátjának. Jango azonban csak messziről figyelte őket. Attól tartott, hogy a lángok ismét megsérthetik a szemét. Ezért félnek a jaguárok a mai napig is a tűztől. Itt a vége, fuss el véle!